Nem hall, de mindegy. Hát az én videómban biztos. Na gyere. Na te tiéden hallatszódik? Hát igen, de nem baj. Kb. Az összes videómban beszélek. Neked már megy a hang. Ó, ezt elcsesztem. Veszem hát. Na bocs. I'm sugar and spice. Kiss my grip. Nem tudom, valahogy most jól célzok. Mango, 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 mango. Oh, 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 oh. I'm done. Autóény. Jó, rúgd be. csak azért. Hallod, te játszottál Buzzer hírrel? Buzzer hírrel. Híró fasszal. I'm sugar and Hallod? Látom, te rá vagy szokva a mangóra. stick a fork in me. I'm done. Ennek a mangót is, ez a mango. Hallod, de amúgy az nem is mangó volt, amit kiöntött mindenből. Az valami orosz hülyeség. Your manners. Hallod, autóémmel nem lehet eltalálni. Most autóémmeltem. Most autóémmeltem. Figyelj, most is. Én nélkül. Oh! Az átment rajtam. Tudom, mert akkor jobban eltalál. Stick a fork in me. Aha, meg úgyis autóémelsz. Azért könnyen most nekem most valamilyen a kezemben kell krémet kenni. Hát én meg vagyok szokva rá, hogy tableten játszok, nem ilyen kicsi dolgon. Hard. De ne lőd be! Nem lövöm, a sarokba lövöm. Úgy. Jó, de figyelj közelebb. Jövök. Úgy. Gracious. Pali. Lici! Ne! Ja, overtime! Hé! Ma hagyjám a mangó fejű. Mangó, szaros. Autóémelve nem tudom, hogy te hogy tudsz lőni autóval. Fork in me. I'm done. Amúgy úgy utálom ezt a izét, hangot. Oh, hogy autóén. De nem hiszem el. Hát nem lehet autóén nélkül játszani. Komolyan. Pedig azt beszoptad volna. 9-2-9. Jó. Na figyelj most, gyere! Egy jó skin leszel, Nani. Nekem van is rá egy jó skin. Nekem is van, az a dark, foszaszom. Aha, a Dark szar. Hallod? Melyik a visszapattintós gadget? A jó szerinted, vagy a teleportálós? Én tudom a izé. A Return to Sender. Az, hát az az első, amit mondtam. Visszapattintós. Na! Nekem beállított mindent. Lőd be a gólt, lőd be a gólt, ez most nem ér. Ó, jó, nem ér. Shield azért az kell. Azt hittem, nem tudom.
Figyelj! Csukott szemmel belövöm el. De azért ne ölj meg. Oda kell. Jó! Nem láttam semmit, de belőttem. Amúgy igen, ez nem ér. Na most már beállítasz minden szort? Nem, csak a shieldet akartam. Oh. Nem állítok. Akkor kövi körbe inkább én kapcsolom ki a shieldet, és akkor shield nélkül játszunk. Mert az amúgy plusz erő. Mango! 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 Ha felhoztam egy Labubu, tudod Labubu fánk? Labubu az egy rohadt cuki mese. Persze, mese a Labubu. Az közben megöl mindenkit. Hallott, amúgy te is utálod, amikor fölveszel a labdát, és a pofádba világít egy kék fény? Az anyád! Hát tudod, vedd föl a labdát, de most ne. Jó? Most ne lőj. Csak vedd föl a labdát, oda passzolom neked. Neked bejön ilyen kék szar? Hát nem látok semmit. Én látok, na, akkor 3, 2, Én is beszoptam egyet. visszaszoktam. Beszoptam egy madárt. Beszoptam egy madárfészket, úgy néz ki a hajam. Tényleg. Az állás. Igen, azt mondja Andi, az anyukám, ugye? Hogy azért lett madárfészek a hajam, mivel ő egyszer kiskoromban, ne hidd azt, hogy kiskoromban nem volt ilyen a hajam. Lenyeltem egy madárfészket. Én meg... Hát persze, lenyeltem egy madárfészket. Nagyon is lenyeltem. Amúgy még innen vissza lehet. Nem lehet. Tudod, még egyszer megöllek. Jó! Én is, hogy van overtime. Én meg mondom már, hogy de jó lesz, megvered a köcsög. Amúgy szerintem nagyon undorító ennek a lövése. Olyan, mint a szorszolnák ki. Szorszolnák ki? Ez jó. Ne! Pont nem ölt meg a golyó. Persze, fiam. Igen. Ilyenkor eltűnt. Ne! Ne! Na ez a videó ennyi volna, tetszett, iratkozzatok fel!